Húztam ki a listámat, hogy akkor ez így mind megvolt. De nem baj, mert hogy azt gondolom, hogy aki látta kicsit a sajtótájékoztatón, az pontosan bele tudott nézni abba, hogy mi ez a műsor. Látott egy fantasztikus image filmet, amiben látszott azt, hogy igenis egy trendi műsor lesz. Megismert a jókedvű zsűrit. Ugye az a célunk, hogy megmutassuk azt, hogy a komoly zenéről mindig van egy ilyen, hogy azt nagyon komolyan lehet csak művelni. Mindenki szigorúan ott ül, és akkor mond ilyen nagyon szigorú véleményeket, nem ilyen lesz ez a műsor. Tehát azt szeretnék, hogyha megnézzék ezt a műsort és látnák, hogy hogyan lehet trendi módon a komoly zenével foglalkozni. Van két fantasztikus műsorvezetők, egymást bemutatták, kedvesek és szépek, úgyhogy ezt megmutatták, mind a ketten értenek a komoly zenéhez, ez nagyon fontos volt a számunkra, hogy olyan műsorvezetőt válaszunk, műsorvezető páros, hogy mind a kettőjük értsen is ahhoz, amit önök elé tár. A zsűri szintén megmutatta magát, és a jó kedvét is ennek különösen örülök, és így a stábban is látták, hogy mindenki, aki felszólalt, azért elmondtam, hogy mennyire szeretünk együtt dolgozni ez így van. Amiről még nem esett szó, hogy az MTVA-nak miért fontos ez a műsor, én azt gondolom, hogy egy nem kérdés. Egy közszolgálati csatornának iszonyatosan fontos, hogy legyen egy olyan műsora, ahol a komoly zenéről tudnak érdemben beszélgetni. Én nem mondok nézettségi adatokat, nem is vagyok feltétlenül híve bármilyen fontos, furcsa ez ebből a posztból, hogy nézettséget produkáljon. Mi egy nagyon jó műsort szeretnénk. És azt gondolom, hogy minden feltétel jelenleg ehhez adott. És ami még fontos, hogy a gyerekeknek ez valamilyen szempontból persze egy verseny. Ugye Dani említette, minden verseny. De valójában mi azt szeretnénk, hogyha a versenyen túlmutatóan megmutatnánk ezeket a gyerekeket önöknek, nektek. A nézők meg szeretnék a komoly zenét, ez nagyon fontos, és ezeket a gyerekeket nem szeretnénk elengedni. Tehát szeretnénk egy utánkövetést is, hogy minden gyerek, akit megmutatta magát, az ne csak egyszer a színpadon legyen, és utána elengedjük őt, hanem szeretnénk velük foglalkozni, ebben Mariannék a partnerek. Mi ezt a műsort is úgy fogadtuk be, hogy ez egy közös együttműködés, és mindent meg fogunk tenni a műsor sikeréért, és hát remélem, hogy egyre több